Üdvözlöm Önöket december 12-én szerda este 9 órától. Nagy Bandó András, humorista a vendégünk, előadó művész, aki azért írt vagy 30 könyvet mindenféle műfajban, gyerekeknek szólót, ugyanúgy, mint halállal viaskodó emberről szólót, vagy éppen bölcsességekkel teli haikut. Tehát azt gondolom, hogy bőven lesz miről beszélgetni szerda este 9 órától Nagy Bandó Andrással. Várom a telefonjaikat, a Skype-jaikat, és természetesen azoknak, akik kérdeznek, hozzászólnak, megint tudunk színházjegyeket adni ajándékba. Viszontlátásra!